Sziasztok! Talán láttátok, hogy megtörtént az első pici szakadás a tiszta szavazói között. Nem értenek egyet abban, hogy Magyar Péter megfelelően bánt-e Súlyog Tamással, vagy a leköszönő fideszesekkel. Biztosan azt is hallottátok, hogy nagyon sok Fidesz szavazó kéri számon Magyar Péter viselkedését, hogy tisztelettel bánik-e az emberekkel. Bevallom, engem azért meglepett ez a pálfordulás, mert én az elmúlt években nagyon szenvedtem attól a politikai közéletben hallható Bájer Zsolt, Mencer Tamás stílustól, ami aztán leszivárgott a közérzetbe, és lehetett látni, hogy így elterjedt így mindenhol a magyar oldalakon, a Fidesz kommentekben, meg mindenhol, ahol egy picit is nem értette egyet bárki, az eléggé megkapta nagyon határozott és nagyon agresszív stílusban a magáét. Úgyhogy én ezt most egy picit pálfordulásnak értékelem, de nagyon nagy örömmel tölt el, hogy beszélünk egyáltalán arról a nyelvezetről, ami a politikai világban volt, vagy van. Tehát, hogy ez szerintem egy nagyon előre mutató ügy. Azért is örülök, mert végre van egy téma, amiben az ország nem megosztott, nem egyértelmű, hogy ki mit gondol. A Fidesz szavazók között vannak a béke követelőek, akik néha még ugyanúgy fröcsögnek a kommentekben, és a Tisza szavazók sem feltétlenül békés lelkületűek, nagyon sok véres szájú, fröcsögő, bosszúvágyó szavazó van, aki kommentel mindenféle oldalakon. Aki követ engem, az tudja, hogy nagyon sok videóban felállok és kitartok amellett, hogy fontos nagyon megkülönböztetni a bűnöst, a sodródót és a hétköznapi embereket, akiben nem tartoznak bele a helyi kiskirályok, akik nagyon is éltek a hatalommal. Szóval a kérdés az, hogy Magyar Péter hogy bánik a legyőzött ellenfelekkel? Sportszerűen? Azért azt kimondhatjuk, hogy nem minden esetben, de hogy azt látom, hogy amikor arról beszélünk, hogy Magyar Péter hogy bánt 1-2-3 politikussal, akkor nagyon összekeverednek a szálak, mert arról beszélünk, hogy Magyar Péter hogyan bánik az emberekkel, és hogyha megnézitek a hétköznapi emberekkel, szerintem kifejezetten jól bánik. A szavazóival jól bánik, akikkel találkozik az utcán, kifejezetten úgy tűnik, hogy jól bánik, de hogy ez a kettősség rendben van, hogy a szavazóival valahogy, a fideszesekkel pedig másképp. Úgyhogy kérlek, mielőtt arról kezdesz általánosságban kommentelni, posztolni és beszélni, hogy Magyar Péter hogy bánik az emberekkel, legyél egy picit konkrétabb. Hogy kivel? A bűnösökkel? A sodródókkal? Vagy a hétköznapi emberekkel? Vagy éppen a leköszönő miniszterekkel, akikről nem tudjuk, hogy hogyan bántak több 10-100 milliárd forintokkal? Szerintem a legemberibb részünk, hogy megsajnálunk egy szenvedőt, egy gyengébbet, ami szerintem teljesen érthető. Hogy elfelejtjük egy pillanatra azt, hogy miért is történik ez az egész. És igen, jól értitek, nem értek egyet Magyar Péter stílusával. Én, aki próbálom a békés utakat preferálni, nagyon örülnék, ha egy békepárti miniszterelnökünk lenne, aki szentként bánik a bűnösökkel is, aki oda tartja az arcát akkor is, amikor kővel dobják. De azt tudtuk, hogy ő nem ilyen. És azt is látjuk, hogy azért sok szavazója, sok Tisza szavazó el is várja tőle, hogy határozottan lépjen fel az elmúlt évek bűncselekményei ellen. Én itt középen azt is elvárnám, hogy legyen határozottan megkülönböztetve, hogy mi az, hogy bosszú, és mi az, hogy jogos büntetés. És azt is, és főleg azt, hogy bánjon jól a magyar emberekkel. Az összessel, aki nem bűnös. És annak is örülnék, hogyha betartaná a protokollt, akkor is, ha nem akar bizonyos emberekkel fényképezkedni. De hogy én ezt most el tudom fogadni. És ez már az én véleményem. És továbbra is legyen itt újra a békés, kulturált kommentelés ideje. Úgyhogy köszönöm szépen annak, akinek ez már megy. Köszönöm szépen annak, aki elmondta a véleményét. Ha van kedved, lájkold ezt a videót, ha egyet értesz, vagy kommentelj, mondd el a véleményed. Hát, ha jön valami új szempont, ami 3-4 percben nem fért el itt. És ha van kedved, kövess be. Magyar Katalin vagyok, klinikai szakpszichológus, és egyébként van egy politikai tudományi diplomám is. Most csak társadalmi témákban blogolok. Köszönöm szépen, hogy velem vagy. Köszönöm szépen, hogy meghallgattál.